Mennyit fizetne azért, hogy bepillanthasson a jövőbe? Ami ennél is fontosabb, ha látná, mit tartogat a jövő, kihasználná ennek az előnyeit? Vagy ez csak egy újabb elmulasztott lehetőség lenne? A részvények, amelyeket el kellett volna adnia, a föld, amelyet megvehetett volna, a lehetőség, amelyet kihasznált volna, de nem tette. Még hány lehetőség fog az ölébe hullani? Lehet, hogy ez az utolsó lehetősége. Jól figyeljen! 10 évente egyszer megjelenik valami a piacon, ami kiemelkedik a többi közül. A 70-es években ez a mikrohullámú sütő volt, a 80-as években a videólejátszó, a 90-es években a PC és az internet. Akik felismerték a legmegfelelőbb területeket a 80-as években milliómosok lettek. Akik a 90-es években találták magukat a megfelelő területen milliárdosok lettek. Mit gondol, a következő néhány évben mi fog történni? Paul Zane Pilzer a Következő Billió című bestsellerében azt mondja, hogy 2010-ig az Egyesült Államok gazdaságából újabb 1 billiót fognak a wellnessre fordítani, hogy az egészséges emberek számára olyan termékeket biztosítsanak, amelytől még egészségesebbnek, szebbnek érzik majd magukat, amelyek lelassítják az öregedést, vagy amelyek megakadályozzák a betegségeket, mielőtt egyáltalán kialakulnának. Gondoljanak bele, a legtöbb wellness-iparágból származó eladások 20 éve még jelen sem voltak. Ma ez mintegy 200 milliárd dollárt tesz ki, felét annak, amit az Egyesült Államokban autók vásárlására költenek. Ma ez 200 milliárd évente. 2010-ig 1 billió lesz, ami évi 1000 milliárdos növekedést jelent. Egyszerűbben levezetve, ez 500%-os növekedés jelent. Hogyan lehetséges ekkora növekedés? Hogyan lehet ilyen szintű növekedést egyáltalán előre megjósolni? 2 szó. Baby boom generáció. 20 éve folyamatosan ott vannak a köztudatban, ők irányítják a gazdaságot már 20 éve. Nem gondolja, hogy itt az ideje önnek is beszállni ebbe az elosztásba? A baby boomerek ma a 37 és 55 közötti generációt képviselik. A kereset és a költőerő szempontjából is a csúcson vannak. Ők felelősek a lakásberuházások kirobbanó növekedéséért, a sportautókért, a PC és az internet elterjedéséért. Röviden összefoglalva, a baby boomerek és azon dolgok, amelyek vágyaik tárgyát képezik, már most 5 billió dollárt jelentenek a 10 billiós gazdaságból. Annak ellenére, hogy csupán 30%-át teszik ki a népességnek, a GDP 50%-át ők termelik meg. Ami ennél is fontosabb, újabb 1 billiót tudnak hozzáadni az 5 billióhoz, amit arra szeretnének félretenni, amely reményeik szerint jobb, mint egy autó, öröklakás vagy PC. Ez pedig a fiatalságuk. Fiatalság, öregedésgátlás, egészség, wellness. A következő legjobb dolog. A következő 10 évben az Egyesült Államok baby boomosai évi 200 millió dollárról 1 billió dollárra fogják növelni kiadásaikat a wellness területén. 1 billió 2,7 milliárdot jelent minden nap, 114 milliót minden órában, 1,9 milliót minden percben. Ez egy sohasem tapasztalt lehetőség azok számára, akik látják benne a lehetőséget. Ön hogyan profitálhat ebből? 4 lehetősége van. Lehet 1 egészségügyi szolgáltató, 2 termelő, 3 viszonteladó, 4 eladó. Az egészségügyben dolgozók, mint például az orvosok, masszőrök, csontkovácsok és spirituális gyógyítók a következő néhány évben vagyonokat fognak keresni. Ha törleszteni tudják a diákhitelt, ha egy lépéssel a biztosító társaságok előtt tudnak maradni, és ha a szabadidejüket fokozatosan pénzre tudják cserélni. A termelés jó üzlet, ha valakinek van néhány milliója, amelyet befektethet, szabadalmakra költhet, kutatásra, ki- és beszállításra. Viszont eladás? Természetesen. Egy remek lehetőség, ha megengedheti magának egy franchise költségeit. 7 napos munkahetet, hirdetéseket, berendezéseket, stb. Eladások? Az elmúlt 3 évtized legnagyobb személyi vagyona olyan emberek kezében összpontosult, akik nem elsősorban a termelést, hanem az eladás technikáját forradalmasították. Olyan személyek, mint Sam Walton, a Walmart, Fred Smith, a FedEx, és Jeff Bezos, az Amazon.com tulajdonosai. Egy közös tulajdonságuk volt. Mindnyájan kereskedők voltak.
De míg Walton és Smith arra találtak jobb megoldást, hogy hogyan adják el a termékeiket, amelyeket a vásárlók már ismertek és kerestek, a 21. század milliómosai úgy teremtik meg kereskedelmi vagyonukat, hogy a vásárlóknak bemutatják új termékeiket és új kereskedelmi csatornáikat. Más szóval úgy emlegetik, mint a gondolat sebességével végzett üzletet. Jobb termékek, Jobb eladási technikák, jobb lehetőségek. Miért? Mert 78 millió babyboomost 1000 milliárdnyi dollárral a kezében nem lehet megállítani. görkorcsolyázni szeretnének és sportautót szeretnének vezetni. Nem akarnak megöregedni, és szinte bármekkora összeget kifizetnének azért, hogy fiatalok, egészségesek és vitálisak maradjanak. A következő 10 évben az Egyesült Államok babyboomosainak a wellness iparágában történő kiadásai megközelítőleg 200 milliárd dollárra fognak emelkedni, és ez elérheti az évi 1 billiót is. Fel leszel készülve erre? Az a személy, aki megosztotta veled ezt a felvételt, bemutathatja neked a wellness kereskedés üzletágának azon válfaját, amely már bebizonyítottan és sikeresen működik. Ez egy olyan modell, amelyet részidőben is elkezdhet alkalmazni, minden nagyobb pénzügyi befektetés nélkül, alkalmazottak nélkül és a hagyományos üzleti világ okozta fejfájás nélkül. Ez egy olyan üzlet, amely a szabad idejében néhány száz dollártól néhány ezer dollárig hozhat a konyhára minden hónapban, és egyre többet. És mivel ez egy otthonról elvégezhető üzlet, hihetetlen adókedvezményekben részesülhet. Képzelje el, hogy 1980-at írunk, és Bill Gates befektetőket keres. Ő meg van győződve, hogy hamarosan hatalmas kereslet lesz a PC-k iránt. Ez alkalommal ön mit fog tenni? Emlékezzen vissza, Sam Walton csak 44 évesen kezdett bele a Walmart kiépítésébe, 61 éves korára viszont ő volt a világ leggazdagabb embere. Mi az önkifogása? Egy dolog biztos. Ha megnézte ezt a felvételt, és csak egy kicsit is odafigyelt, nem mondhatja, hogy nem volt tisztában a lehetőségekkel. Amikor a gyerekei és az unokái a kora 2000-es évek gazdasági fellendüléséről érdeklődnek majd, ön mit fog nekik mondani? Azt fogja majd mesélni, hogy ön a jó területre összpontosított és hasznot húzott a lehetőségből. Vagy kifogásokat fog keresni, amiért elszalasztotta azt. A statisztikák valósak, az irányzatok valósak, az időzítés megfelelő. Még hány lehetőség fog az ölébe hullani? Bármit is tesz, ezt a lehetőséget ne szalassza el. Az üzletek értenek annyit a világból, hogy tudják, amire a boomosok vágynak, a fogyasztók egy komoly hullámát indítja majd el, amely életük utazásává fog válni.